A dátum tulajdonképpen véletlen volt. Kőszeg Ferenccel találkoztam egy házi bulin, és ő hívta fel a figyelmemet a Helsinkire. De az biztos, hogy én már nagyon régóta a menekültek sorsát figyelemmel kísérem, és megpróbálok nekik segíteni. Én magam is migráns vagyok, azt szoktam mondani. Én fiatal koromban Budapestről Bécsbe mentem, ott jártam zeneakadémiára, és sokkal, de sokkal jobb helyzetben voltam, kiváltságosabb helyzetben voltam, mint a mai migránsok, és annak ellenére el tudom mondani, hogy az első idő nagyon-nagyon nehéz volt idegenben. Aki azt képzeli, hogy a migránsok csak azért kerekednek útra, hogy minket dühítsenek, vagy nekünk okozzanak kárt, és csak a saját jó szántukból csinálják, azoknak fogalmuk sincs ezeknek az embereknek a nyomorúságáról. Én nagyon fontosnak tartom, hogy az, ami nekem sikerült, hogy én a többieknek is segítsek. És van még egy személyes okom, én a nagy olasz zeneszerző Giuseppe Verdi tekintem ilyen téren példaképemnek, aki élete végén vagyonának egy nagy részét arra fordította, hogy az idős művészek számára egy öregek otthonát teremtsen, ez volt a Casa Verdi. És ennek az alapító okiratában benne van, hogy ő azoknak akar segíteni, akik ugyanúgy indultak, mint ők, az ő társai, akik kevésbé voltak szerencsések, mint ő. És én azt gondolom, hogy ha ezt mindenki magáévá tenné ezt az ideológiát, akkor a világ sokkal szebb hely lenne. Én aztán Verdit kérdezték, hogy mit tart élete főművének, és ő bizony azt mondta, nem azt mondta, hogy a Traviatát vagy az Aidát, hanem a Casa Verdit. Számomra Verdi példakép, és én is szeretném, ha azt mondhatnám, hogy a Helsinki bizottsági tagságomra vagyok büszke, nem csak a Scalára és a Metropolitánra. Hát ahogy mi szoktuk mondani, és ahogy ezt magyarul mondják, és nem igazán lehet lefordítani nyelvekre, a helyzet egyre fokozódik. Az, hogy a migráns szó szitokszóvá vált, az nekem nagyon fáj. Az, hogy hallok taxisofőröket, akik migránsoznak, ahogy hallok gyerekeket a játszótéren, hogy migránsoznak, az valami hihetetlen. Én tudom azt, hogy ez a politika játékszere lett, és itt arról van szó, hogy ki kap több szavazatot, de ettől függetlenül a társadalmat ez megmérgezi. És ami megmérgezi, ez egy bűn, és ez nem egyszerű bűn, ez nem bocsánatos bűn. Ez egy olyan, hogy minden jó érzésű és tisztességes embernek gondolkodnia kell azon, hogy mit lehet ez ellen tenni. Az a fajta technika, hogy a tömegek indulatát egy kisebbség ellen irányítani, és ezt a kisebbség elleni gyűlöletet izzítani, hát ez a náci időkre, Joseph Goebbelsre jellemző. Goebbels használta tudatosan ezt a technikát. És hogy ez milyen veszélyes, én Németországban élek, és ott talán az emberek érzékenyebbek, ők inkább látják, hogy az ilyenfajta technika hova vezet. Lehet, hogy naívnak tűnök, de én hiszek abba, hogy ha mindenki összefog, és ezt belátja, akkor el tudjuk érni, hogy valamikor a jövőben nálunk is, és külföldön is, és az egész világon a milyen hívő katolikus Verdi szellemisége le fogja győzni a Joseph Goebbelsi szellemiséget, ami ma jellemző. Nagyon boldog lennék, ha minél több embert rá tudnék beszélni arra, hogy a Helsinki Bizottság célkitűzéseit és a Helsinki Bizottságot támogassa.